Ahhoz, hogy a moldavitok létrejöhessenek, 3 nagy véletlennek is egyszerre kellett teljesülnie. Meteorit becsapódása a Földbe. Ritka esemény, hogy egy meteorit becsapódik a Földbe. Ahhoz, hogy becsapódhasson, elegendő energiával kell rendelkeznie, melyet tömege és sebessége határoz meg. A meteorit becsapódásának helye. A meteoritnak olyan helyet kellett eltalálnia, ahol könnyen megolvasztható anyag van. Ideális esetben magas kvarc tartalmú homok, kis agyagkeverékkel. A meteorit becsapódásának szöge. A meteoritnak megfelelő szögben, nagyjából 30-45 fokban kellett eltalálnia a földfelszínt. A moldavitok korlátozott mennyiségben egyetlen abszolút kivételes esemény során keletkeztek, ami a világon máshol nem ismétlődött meg hasonló körülmények között, és valószínűleg nem is fog megismétlődni egyhamar. Ritkaságukat tovább növeli, hogy csak nagyon kis részük maradt fenn a mai napig. Valódi moldavitokat ásványszütyőkkel megtalálsz a honlapon, további moldavitos érdekességekért kövess be!